Kapitány Gábor vagyok, és szeretettel köszöntök mindenkit a Költészet napja alkalmából. A művészeti alkotásokban többek között az a csodálatos, hogy minden befogadójuk előtt újabb és újabb jelentésük tárulhat fel. Juhász Ferencnek a Könyörgés középszerért egy éposz írása közben című költeménye látszólag és első olvasatban egy alkotó művésznek az alkotási kínjairól szól. Ugyanakkor ezzel a verssel is tulajdonképpen bárki azonosulhat, bárki megtalálhatja benne a saját élményeinek a visszhangját. És lehet például úgy is olvasni ezt a verset, mint a himnusznak a balsors, akit régen tép, hoz rá vigesztendőt, ennek a gondolatnak egy változatát. Te boldog Isten, légy velem, hadd éljem le kis életem, csak egyszerűen, józanul, napokat számlálatlanul, csak úgy akár a többiek, akár a földi emberek, ágyamat asszony vesse meg, ágam okos kéz nyesse meg. Termő legyek halálomig, alvó ki sosem álmodik, ki estéig úgy fárad el, hogy mosolya nem szárad el. Add meg nekem a nagy kegyet, vedd el tőlem a vad szívet, aki jégszirtet rakna rá, azt is gőzé lobbantaná. Hisz te szíved körül suhan, benne a poklok vára van, lángtornyot az, ha fellövel, a tej út fényét veszti el. Köröd, hogy súroltam, kisült, súsomba eged ércesült, s mint olvad gyertya, ha buzog, a fém a csípőmre csurog. Szenes bordám, fél oldalam, szárnyamnak üszkös csonkja van, és így is csak feléd ütök, mint légbe fél lábú tücsök. Miért hordom kormos csókodat, érces nyomorúságomat? Magához szív a sugarad, mint áram zsenge ujjakat. Te boldog Isten, add nekem, csak legyen krumplim, kenyerem, örömemet nevet zokon, legyek jó testvér, jó rokon, legyek csak hallgatag szerény, mint a kiserket vetemény. Így is díszítem kertedet, hasznod így is növekedett. Földemben neves több magot, több aranylombú csillagot, nyakamra nekült több esőt, látomást, poklot, temetőt. Hallgass meg végre, panaszom, e terhet én már nem bírom, bennem a mindenség delel, az űr, csöndjével, fényivel. És én már úgy érzem magam, mint anya, a boldogtalan, hisz szülni régen joga van, magzatának már foga van. De nem jön meg a fájdalom, és fuldoklik, és nyög nagyon, és benne szakált eresztve nő homlokáig a csecsemő.